Hát én itt kérem. Hát, uram, hallja. Egyszerűen nem hiszem el. 60-nal sem mentünk lakott területen belül, de láttunk egy patnányt és egy cicmit. Na szóval a patnány átugrott a féltengely csuklónál keresztbe, cicmit meg beszorult ide valahol. De nem találjuk, ma a villanyszerelő telibaszt a kábel az egészet. Érted? Most azon gondolkozunk, hogy mit kellene tenni, hogy a benzines autónál a gázolajszűrő mit keres itt. Mert ennek nem itt a helye, hanem aludt. De ezt a hegyi mörböntegarásra tudom egyértelműen meghatározni, hogy mi befolyásolja ennek a lakhelyét. Szerinted? Nem tudom, nem tudok hozzászólni a témához, uram. Meg a hibrid motorhajtás mióta egy akkumulátor kenni? Hát nem tudom. Vagy kurváros elés, aki kellett volna bele a szentségelhetek itt most egyfolytában. Nem hiszem el, elromlott a Hondánk. Azért ezt így kell olvasni. A Suzuki-ból is gyártottak motort is értem. Jó.